Ma is az MD fémkeresőt fogom tesztelni, a 25 centis fejátmérővel rendelkezőt. Ez most talajteszt lesz. Én már kipróbáltam, hogy működik, úgyhogy az egyszerűség kedvéért csak a két legkisebb távolságról észlelt pénzérmével fogok tesztelni. Egy 10 filléressel és egy 100 forintossal. Az első teszt során 11 cm, második teszt során 18 cm talajréteg alatt fogja jelezni. Először egy próba, nincs itt alatta semmiféle fém. No, lássuk. Viszont a földön van, úgyhogy csipog szegény össze-vissza. Először a 10 filléres. Jó, most 11 cm talajt teszünk rá. Tudom, hogy nem egészen professzionális, de kint hullik a hó. Hát ezt simán és könnyedén érzékeli. És még 7 cm, az összesen 18. Hát ez megvan. Na most nézzük a 100 forintost. Hát igen, maximális érzékenységem van a gép, úgyhogy azért csipog szegény össze-vissza. Nézzük a 100 forintost. Hát üresen, természetesen. Jól érzékelhető. cm talaj. Így is. Most 18 cm talajréteg következik, ez csak azért érdekes, mert alapvetően 20-21 cm-ről érzékelte a levegőtesztben, és ezt még nem próbáltam most. Talaj alatt is érzékeli. Szóval azt kell mondjam, hogy egészen jó az a kereső. Köszönöm a figyelmet. Lesz még a következő részben vasszűréses és vasszűrés általi távolságvesztéses talaj, illetve levegőmérés. Köszönöm.